beteget nem hátulról vizsgálom, mindig először szemből vizsgálom. Én az első, tehát eddig tart a vizsgálat, egy vizsgálatot gyorsan lemecselek, jó? Tehát, hogy meddig tart. Okay. Megnyomom ezt, fáj, nem. Közben már figyelem a beteget, fölemeljük mind a két kart, föl tud emelni, eresszük le. Megforgatom a kart, megkérem tartani meg, opting pozitíven, megengedj, hogy összenyomja, letesztelem a kiroterőt, nyomja a pocakkötelet, beroterőt, ugye szubsz kapott, jó, tartsd meg, vagy nyomja a pocakkötelet, azaz. Közben én már figyelem a bicepszét, nincs elszakadva, akkor fordítom meg, megnézem, van-e infraspinatus, supraspinatus atrófiája, megnézem a berotációt szimmetrikus-e, közben ekkor szoktam fölfektetni az asztalra. Én már közben diktálom az asszisztensnőnek, mindegy, nekem majd én úgy kerülök. Ne keresztben, mert az úgy után néz ki. Jó, és akkor letekszik az ember, passzív eleváció egyik oldal, másik oldal, összehasonlítva, utána fogom a pilotációt, ott egy kicsit kiemelni a könyököt, mert ha hátul van, akkor megteszed elől, tehát hogy a test magasságában legyen. Van ugye egy 85 fokos kirotációja, tehát van egy beleszületett lazasága nekem a vállalat szempontjából. Oké, üljünk föl, ülve tesztelem be a rotátorköpenyt, mert állva is lehet, vagy a zsot tesztet. Megkérem, ugye most már nézem az FCT-nek hívom a Fulcrum tesztet, vagy a Fulcrum tesztet. Jó, fölfele néz a hüvelykúj, 90 fok fölé van emelve, és kb. 30 fokot előre, és megkérem, hogy tartson ellen tud tartani, mivel én szoktam tesztelni a jobot is, lefordítom, tehát az MPCAN tesztet, rányomok, tartson ellen. Ez fáj? Aha. Jó, tartom ellen. Ugye ezt meg tudja tartani? Nézzük. Na, ez kicsit gyengén, nem? Úgy tűnik. Tehát erősen meg kell tesztelni. És kész vagyunk. Tehát ez egy fájós válnak a dolga, és akkor lassított felvételre elmagyarázom. Tehát amikor odaléphet a dologhoz, ugye én már nézem, hogy a delta izomartrófia, mert ha az van, akkor ugye le kell tesztelni a deltát. Ugye ezt már mutattam, hogy egy műtött vállat is le lehet úgy tesztelni, ha be van kötve, fönt van, műtét után vagyunk, aznap jött ki a műtőből, vagy másnap reggel oda megyünk hozzá, hogy elkezdjük a rehabot, azt már érdemes megcsinálni, föl van kötve mondjuk a beteg kezet, nyomja oldalra a könyökét, és kontrakcióba kerül az elkaizom. Volt egy deltopektorális feltárása, volt egy válfatézise, ugye ott megy el a válfa alatt a nervus axillaris, simán el lehet cseszni, tehát ezt érdemes megnézni. A nervus axillaris sokkal előbb elmegy muszkulárisan, mint érzésben. Tehát itt azért egy hipesztézia, itt ezen a területen van hipesztézia, de a betegeknek sokkal előbb érezzük, hogy nem kell kontrakcióban, mint a hipesztézia, hogy volt egy tanulmány. Na tehát néztem az atrófiát, megnyomom az AC izületet. Ha ez fájdalmas, akkor azt én fejbe elrakom, mert utána minden fájdalomra most tesztet a legvégére rakom. Ezért rakom a legvégére a jobb tesztet, mert az a rotátorköpeny szakadása azért, ha nincs rotátorköpeny szakadása, de passzív mozgás beszűkülése, mondjuk azért fájdalmas lesz, hogy beszűkül, onnantól kezdve a beteg blokkol, nehezebb vizsgálni. Tehát az AC-teszt, hogyha az AC-tesztre, tehát hogyha végigmentem ezen a gyors soron, és az AC nyomásérzékeny volt, akkor még ott ülő helyzetben azt csinálom, AC-teszt van, 2, ami úgy jobban működik. Van a klasszikus keresztaddukciós teszt, amikor megfogom a vállát, megtartom, mert a beteg hajlamos arra, hogy felhúzza, hogy nem tudom kompresszió alá rakni az AC izületet. Kicsit megérzem, hogy hol van az AC izület, és keresztaddukciót csinálok. És itt a beteg fáj. Azt mondja, hogy fáj. Most itt 1000 dolog miatt mondhatja, hogy fáj, de azt lokalizálni kell, hogy neki ott fáj. Jó? Tehát néha becsapós, tehát azért azt tudni kell, hogy előfordulhat az, hogy megnyomom és nem fáj neki. Mert van, amikor csak a hátsó része fáj, stb. És a képalkotó nem látja az ember, hogy az ödémás, akkor még egyszer oda megy az ember, jobban megnyomkodja. De általában azért ez, hogy egy erősebben végignyomjuk az AC izületet, és ha nem jár fájdalom, akkor nem valószínű, hogy patológia van. Az, hogy a röntgenen látunk egy AC izületi artrózist, lényegtelen. Tehát mindenkinek van, aki 50 fölötti
valami elváltozások van. Ilyenkor az van, hogy ha nem fáj, akkor valószínűleg az MR-en se látszik semmi. Ha viszont fáj, legtöbbször az van, hogy az MR-en látszik egy ödém, amit mondtam, hogy a zsírszupressziós felvételen világít, fehér az a nyűgület. Akkor érdemes vele foglalkozni. Tehát ez az egyik teszt, hogy az ACR a keresztaddukciós teszt, ugye összehasonlítva. Ami még probléma lehet, hogy az érzékeny az AC-zület még akkor, amikor befagyott váll van. Nagyon sok befagyott vállas beteg, vagy mozgásbeszűküléses betegnek itt rányomok, fáj a AC-zület. Ez nem AC-zületi probléma, akkor látni kell, hogy mozgásbeszűkülése van, de ezt jegyezzük meg, hogy az AC-zület nagyon sokszor fájdalmas befagyott vállnak. Az is lehet, hogy hozzáérek a betegnek fáj, és szinte látszik, hogy bárhova érek, ugrik a beteg, hiperesztéziás, tehát ott egy bőrérzékeny, tehát azt kell csinálni, hogy hozzáérek és van egy bőrérzékenysége, az lehet nyaki gerinc, plexus, neuritis, tehát az neurogén fájdalom. Ha a bőr is fáj, az neurogén fájdalom, az nem váll probléma. A másik keresztaddukciós teszt, vagy nem AC-zületi teszt, amit nekem a Vás azt mondta, hogy ő sose szerette ezt a keresztaddukciós, én megnézem azt is, meg amit a Vás mutatott, hogy át és így. És itt tartom az ujjamat az AC-zületen, és megnyomom, hogy mondja, hogy fáj, és akkor rákérdezek, amikor rányomok, hogy itt fáj-e. Jó, tehát ez az AC-zület. De ezt mondom a legvégén, amikor a vizsgálati soron végigmentünk, és már tényleg az van, hogy a jogtesztet meg kell nézni, a fájós tesztet. Oké, tehát megnéztük az AC-zületet, nem fáj. Utána megkérem a beteget, hogy emelje fel a karját. Oké, föl tudja emelni, urá. Van olyan beteg, aki nem tudja felemelni. Na itt vannak már a dolgok differenciált diagnosztikailag, hogy mitől nem tudja a beteg felemelni a vállát. Lehet attól, hogy mozgásbeszűkülése van, lehet attól, hogy aktívan nem tudja felemelni, mert nincs izma, nincs idege, és lehet attól, hogy fáj. Nekünk ezt kell elkülöníteni. Oké? Erre majd szóljuk helyünk vissza, mert ez már egy bonyolult. Tehát a beteg föl tudja emelni. Jó? Behajlítom a könyökét, azért hajlítom be, hogy lássam a bicepszét. Ugyanis ugye nekem azt tanították, hogy a biceps a fájdalom egyik forrása a vállon. Egy 40-50 éves férfi nőbeteg, aki bejön és a fölötti pluszosok, tehát 40-50 fölötti pluszosoknak nagyon sokszor a biceps okoz fájdalmat. Amikor én behajlítom a könyökét, már nézem, hogy kívül megvan-e a biceps hosszú feje, vagy van-e muszlim. Ugye ez egy testesebb, nagy szubkután régióval bíró ember, ott nehéz megítélni. Akkor azt lehet csinálni, hogy megkérem, hogy tarts így meg, és a könyökömet odarakom a tenyerébe, és megkérem, hogy a könyökömet nyomja fölfele. És ezáltal a biceps megfeszül, és az ember érződik laterálisan, mert ugye a hosszú fej az a laterális, a rövid fej, ami a processus coracoideuson ered, az a mediális része. Tehát, hogy megfeszül-e. Nem kell az, hogy engem fölemeljen, mert néhány bodybuildok nagyon karunkat, de nem. Csak annyi, hogy feszüljön meg, kontrakcióba kerüljön. Hogy valaki itt áll, és te pedig egy ilyen haránt zászló helyzetben kiemeled magad hátra felé. Voltak már ilyen szép történetek. Az a legszebb, amikor itt van fönn a könyöke, érted? Akkor másod szoktam, de akkor árakom és külön nézem, mert elég hülyén nézek ki múlt sorosnak. Grebenár Péter papsokosorozott operátom hátsó válficammal, és találkoztam vele a folyosón, pont anyós, amit lakását vettük ki. És így mondták, hogy lehet, hogy ismerem, de itt van, és így kimegyek, és így hegyomlásig. Eszembe jutott, hogy a Grebenár hogy vizsgáltam, még lógaszkodtam a hátsó. Na, tehát megnéztem a bicepset. Ugyanazzal a mozdulattal már forgatom ki a passzív kirotációra. Miket ad ez? Van-e különbség? Beszűkült a fájós váll. Megnövekedett a fájós vállnak az oldala. Akinek beszűkült, most már nem is rajta. Tehát akinek beszűkült, annak ugye tudom, hogy egy adhézív kapszulitis-like, tehát egy mozgásbeszűkülése van. Ha ez a röntgenen artrózisban jelenik meg, akkor az artrózis miatt van mozgásbeszűkülése. Ha megnövekedett a kirotáció, akkor mire gondolok? Szubszkapuláris szakadás, mert ugye a szubszkapuláris itt van elől, itt megáll mind a két oldal, ha nincsen szubszkapuláris, akkor ugye nem tapad a humeruson, ezáltal tovább tudom vinni. Jó? Érthető?
Jó, tehát nekem ez a kirotáció ezért fontos, tehát azzal, hogy a betegnek kimegye a válla, jobban kifordul, nem fordul, már számos dolgot tudom, van-e mozgásbeszűkülések, többé-kevésbé egyforma a mozgása, illetve gyanús a subscapulárisza. Persze, ez egy gyors tájékozódó vizsgálat, a végén a passzív mozgás különbséget fekve fogom megítélni, de már a gyanút fölveti. Ha például jön egy olyan beteg, akit trauma ért, vagy idősebb, régi, akkor itt ugye megkérem, hogy tartsa így meg. Mindenkit megkérek, de idősebbeknél, vagy nagy traumát ért embereknél van az, hogy kérem, hogy tartsa meg, és elengedem az egyiket, amelyik a nem sérült, mondom, hogy így tartsa meg a másikat is, és elengedem, és nem tudja megtartani, hanem visszatér a keze. Ez ugye, hogyha csak picit tér vissza, az azt jelenti, hogy a szakadás bement az infraspinatusba, de még az infraspinatus egy része megvan, mert ugye a szakadás az nem az infraspinatusban jelentkezik, hanem tulajdonképpen elkezd szakadni a supraspinatus és terjed az infraspinatus felé. Tehát előről hátra megy a szakadás. Ha megtartja így a beteg, ha nem tudja megtartani kicsit se, hanem visszaesik, az azt jelenti, hogy az infraspinatus teljesen el van szakadva. Van olyan is, hogy a beteg meg tudja tartani, de megkérem, hogy tartson ellent, és a kirotációs ereje gyengült, a másikhoz viszonyítva. Akkor is két lehetőség van. Az egyik, hogy már van egy olyan szakadása, ami az MRN zsíros infiltrációval jár, tehát az izom már nem olyan erős és nem tud ellentartani, például egy régóta fennálló supraspinatus, és mondjuk lap szerint beleterjed az infraspinatusba a szakadás, vagy például egy lap szerinti szakadás, vagy egy minimális érintettségű infraspinatus szakadás. Akkor van az, hogy az izom ereje gyengül. Ja, most egy kicsit ez már kezd változni, mert vannak anatómiai tanulmányok, amik azt mutatják, hogy a supraspinatus, ahogy tanultuk, jön, az infraspinatus jön, de most már az infraspinatusról is sokan azt mondják, az anatómiai tanulmányok, hogy átfedi a supraspinatus tapadását. Tehát tulajdonképpen a supraspinatus sokkal kisebb területen tapad, mint az infraspinatus, és mint amit eddig gondoltunk. Tehát ezért van az, hogy a kirotációs ereje is gyengül a betegnek, esetleg egy izolált supraspinatus. Általunk azt hiszük, hogy izolált supraspinatus szakadás. De ott ugye, ahogy megyünk hátrafele, esetleg az infraspinatus valamennyire érintett le. Tehát megtartott az ereje, nekem ellen tud tartani, de gyengült, visszaesik egy picit, ugye ezt hívják external leg sign-nak, tehát hogy visszaesik, aktív, passzívat nem tudja teljesen megtartani, 10-15-20 valamennyit visszatér, és a másik, hogy dropping pozitív, visszaesik a karja. Tehát ez a fokozat. A dropping pozitív esetben már, ha ezt látom, visszaesik, akkor még tovább lépek egy fokozattal, a gyors teszt, beiktatok még egyet, az akkor megnézem a teres minort. Azt akkor érdemes csak megnézni, ha a dropping pozitív, infraspinatusa nincs, akkor kell megnézni, hogy ment-e addig a szakadás hátul, hogy a teres minort is eléri. Tehát ilyenkor azt mondja, a teres minor tesztje az, hogy abdukciós helyzetbe viszem a beteg karját, és megkérem, hogy abdukciós helyzetben forgassa kifele, mert a teres minor, ha nincs infraspinatus, ezt csinálja. Jó? És akkor megkérem, hogy forgassa ki. Ugyanazok a történetek vannak. Vagy ki tudja forgatni, ellen tud tartani, az azt jelenti, hogy az infra elment, a teres minor még van. A teres minor egy kulcsfontosságú izom, most már látjuk a váll funkciójában. Azok a betegek, nagyon sokan, akik régi szakadásuk van, lehet látni az MR-en, hogy egy túlkompenzált, hipertrófiás tereszük van. A subscapularis a másik oldalon, az alsó harmada megmaradt, ezek a betegek föl tudják emelni a karjukat még egy nagy szakadással is. Azok a betegek, akiknek a teres minora is elmegy, és a subscap is ott, azok meg valószínűleg nem tudják felemelni a karjukat. Tehát ez a két izom, ez az alsó, tehát a teres minor és a subscap alsó része az két fontos dolog ahhoz, hogy egy beteg még egy masszív szakadásra is föl tudja emelni a karját. Ez annyira, hogyha az anatómiai tanulmányokat nézzük, akkor az idegellátása a subscap felső alsó harmadának is kicsit más, és hogyha az MR szerkezetet nézzük, a subscap alsó harmada úgy néz ki, mint a teres minornak a szerkezete. Tehát az valószínűleg, hogy egy két nagyjából hasonló funkcionális izom. Mindegy, ez már egy kicsit több, mint amit sokan tudnak, de nem vagy. Tehát
kiforgatja, az egyik lehetőség, hogy meg tudja tartani és ellen tud tartani. Másik, hogy le tudom nyomni, tehát meg tudja itt tartani, de le tudom nyomni, tehát csökkent az ereje. A harmadik lehetőség, én most itt nem beszélek 5-ös, 4-es, 3-as, 2-es, 1-es erőről, mert nem így beszélek. A másik dolog, hogy visszaesik a beteg karja, valameddig meg tudja tartani, vagy van olyan, aki föl se tudja forgatni. Akkor azt szoktam csinálni, hogy én fölforgatom és megkérem, hogy tartsa meg. És itt annyi lehet, hogy a betegnek fáj, mert ha aktívan kontrakcióba kerül és még van bicepsze, akkor ez fájhat. Tehát ezért ilyenkor arra kell figyelni, hogy laza legyen, és tényleg én forgatom és lassan. Mert ez fájhat a betegnek egy biceps jelenlétnél. Jó, vagy artrózisnál. Megkérem, tartsa meg, elengedem és fatty. Jó? Ez a, hogy hívják? Igen, Von sign, trombita folyójel. Azért, mert ezek a betegek nem tudják kiforgatni a karjukat, tehát egy teljes kirotációs elmaradásuk van, és ezért, hogyha trombitát meg akarja fújni, mint az amerikai tengerészgyalogosok, ki kell emelni a könyökét, és ugye a filmekben, mindig hős amerikai filmekben látjuk, hogy így fújják a trombitát. Ez az a beteg, aki nem tud enni, belelóg a levesbe az orra, nem tud semmit csinálni, ez az a beteg, amikor jön, és az röntgen, hogy ugye mindig kezet kell fogni a beteggel, ezt be is kell mutatkozni, és amikor kezet fog, akkor így nyomja oda a kezét. Egyből lehet látni. Tehát, van olyan, volt egy-két beteg, akit így elkápráztattam még a fotén, nem én, hanem az asszisztensről. Láttam, hogy látja, hogy adja a röntgent, akkor még nagy röntgenek ott, és kérdeztem, na, mi a baja? És akkor Zsuzsika mondta, hát el van szakadva a hátra. Tényleg annyira látványos, hogy ez tényleg annyira látványos, hogy ez van, akkor az ember tudja, hogy nincs hátsó ím. Tehát nincs hátsó ím. Az biztos, hogy kiforgatom, visszaesik, ezt csinálom, szinte teljesen visszaesik, hogy nem tudja kiforgatni. Ezt ugye, ezek a vállak rendkívül instabilak a térben. Tehát ő nem tud hova nyúlni, nem tud oda nyúlni, mondjuk én innen nem tudok oda nyúlni neki, ő így tud csak oda nyúlni az üvegét. De nem tudja kiforgatni, tehát nem tud fésülködni, semmit nem tud. És hogyha berakunk egy inverz vállprotézist, baromi jó, mert föl tudja emelni a beteg a karját, hiszen eddig is föl tudta. Nem fáj, mondjuk, ha egy olyan beteg, aki ilyen, de nem fáj neki, föl tudja emelni a karját, és beraknak egy inverz protézis, semmi más nem történik, kapott egy vasat, ugyanúgy nem tudja kiforgatni a kezét. Mert az inverz az nem oldja meg ezt. Az inverz az csak a karemelést oldja meg. A latissimus dorsi transfert lehet csinálni. Hát 70 évesen az a beteg, akinek azt mondom, hogy oké, volt protézis, a latissimus dorsi áthelyezés, azaz 6 hétig rögzítjük a kart neutrális rotációba, fél év mire rehabilitálódik, 1 év mire úgy frankon van, hát Magyarországon a betegek beintenek. Külföldön nem. Külföldön mennek, mert ő akar golfozni, akar síelni, akar pingpongozni, teniszezni, tehát ő inkább bevállal bármit, csak tudja csinálni hobbiát. Magyarországon, ahogy Kránisztop annak idején megjegyezte, betegeket azt kell elérni, hogy ki tudjon menni pisálni. Ettől már egy kicsit előbbre kerültünk, de nem sokat változott, de most már jön az igény. Tehát hál' Istennek az internet világában már változott. Tehát megvolt a kirotáció, a beteg meg tudja tartani, Hornblower nem nézzük már. Utána jön a berotációs erő. Ugye a kirotáció révén már tudom, hogy egy kicsit megnövekedett mondjuk a jobb oldal, van egy jobb oldali vállfájdalma, megnövekedett a jobb oldal, tehát ha megnézem a bal oldalt, ami nem fáj, azzal kezdem, a belly press tesztet. Ugye azért belly press teszt, mert a hasát nyomjuk a pocakfelet, ilyenkor mindig azt mondom, hogy nyomja a pocakja fel, és akkor jön egy ilyen vékony csinoska, és azt mondja, nincs pocakom, oké. A vasafele nyomja, legyen kedves, nyomja a pocakja fel. Itt csalnak a betegek. Az egyik csalás, az erős, aki jár gyúrni, az elkezdi húzni bicepsszel fölfele. Nem szabad engedni. Tehát meg kell neki mutatni. Én általában, amikor látom, hogy nem tiszta, akkor tehát nem érti, hogy mi van, akkor azt kérem, hogy engedjük szép lazán, én beállítom, és én kifele fogom húzni a kart, és ezt meg kell akadályozni. És akkor ezt már így megértik.
És akkor nyomja a pocat fölfele. Na, akkor még jön az, hogy fölfele húz, akkor még egyszer elnyomom. Nyomjuk a pocat fele. Ugye ez negatív, ha meg tudja tartani a beteg. Pozitív abban az esetben, hogyha én normál körülmények között egy erősebbnél figyelni kell, be kell állni kis támaszba, mert amikor meghúzom, jó, nyomja a pocakja fele, elkezdem húzni, az erősebbje, az még szándékosan meg is rántja az ember, le tudom fejelni a másik, magam fele húzom, és ott van a kezem, hogy ellentartsam a beteget. Tehát erre figyelni kell, mert könnyen kontokba kerül. Nem vicc, komolyan, tehát van ilyen. Oké. A másik, az egyik pozitivitás, tehát én ki tudom forgatni a kezét, a másik, hogy a könyökét elkezdi, könyökkel próbál kompenzálni. Tehát a könyök hátra megy. Jó? Ez a belly press test. Nagyon mókás kiegészítés, amikor a fiamat egyszer egy filmfelvételre kértem volna, hogy a Szabó doktor mutassa meg a tesztet. És a fiam, hát ugye vitorlás, meg verseny, stb. És akkor csinál még a screaminget, oké, belly test, már tartsd meg, oké, tartsd meg, tung! És kiderült, hogy az én gyerekem szósz kapja se a legjobb. Igen. De nem mentünk tovább, hál' Istennek. Gyerekem megerősítette legalább. Ja. A bodybuildereknél például rendszeres. Van egy ekkora ember, és akkor így ki lehet forgatni, de mind a két oldal. Már nem izgulok. Régen még csinálgattam róluk emelve. A bodybuilder azért jó, mert nem hiszi el, hogy nem tudja megtartani. És azt mondja, hogy csináljuk meg azt még egyszer, mert most tényleg hogy megfeszítek és megmondom. Megörült, hogy a ki is sportkedő. De még egyszer, a találja még egyszer, mert tuti meg fog tartani. A bodybuilder, meg az ilyen gyúrós csávoknak ez gyenge. Tehát ezt nagyon sokszor lehet látni, hogy ki lehet forgatni. Ha gyanús, de nem tudom jól megvizsgálni, vagy nem érzem, vagy tehát bizonytalan vagyok a belly press testben, vagy a felső harmadot jobban le akarom tesztelni, akkor a bear hug tesztet, azt hiszem, hogy medve ölelő teszt, vagy valami ilyesmi. Én nem tudom, én még soha nem öleltem medvét, így nevezték el, mindjárt mondom, Steve Burkhardék San Antonióba, és az a lényege, hogy ide rakjuk keresztbe a kezet, egyenes tenyérrel, és én nekem el kell emelni a tenyerét, ő neki meg nem szabad engedni. Tartsunk el? Tehát ez normál körülmények között nem tudom elemelni. Azt mondja a Steve Burkhardt, hogy ez a felső harmad lézióra elég jó. Én is ritkán, hogyha gyanús, hogy nem tudom megítélni, akkor ha egyértelmű nekem, hogy a passzív kirotációja megnövekedett, berot ereje gyengébb, passzívan teljes, akkor biztos, hogy kérek mert nem csásszem el az időt még egy bear-huggal, meg egy lift-off tesztet. A harmadik teszt, ami lehet, forduljunk, a subscap gyanúnál, az a lift-off teszt. Ennek is van 1000 fajta kivitelezési módja. Az egyik az az, hogy megkérem a beteget, hogy emelje el a kezét a testétől. És akkor rányomok és tartson ellen. A másik lehetőség, hogy én emelem el, és kérem, hogy tartsa meg. És akkor megtartja. Ha a subscap pozitív, és nagy, ez általában két probléma van. Kicsikre nem túl szenzitív, nem túl specifikus, és fáj a betegeknek. Tehát ez nagyon nehéz hátravinni. Főleg, ha mondjuk ez még kombinálódik egy kis mozgásbeszűküléssel, itt azt mondják, hogy nagyon fáj, és nagyon nehezen tudják megtartani, de például egy masszív, nagy szakadásnál ezt nagyon frankon hátra viszi az ember, oda csapódik a kezem. Jó? Tehát a subscap vizsgálatnak 3 fő része van, azaz 4. A passzív kirotáció megnövekedése az érintett oldalon, a belly press test, a bear hug test, meg ez a lift test. Ezzel a 4-jel meg lehet mondani a subscapnak nagyjából azt, hogy mi van. Ezzel már az ember keresi az MRN a kis subscapuláris léziót, a biceps subluxációt. Meleg van? Meleg. Kinyit. Tovább szeretne. Akkor, tehát eljutottunk oda, ugye, még egyszer gyorsít, hogy eddig hol tartunk. Oké, átszézület, biceps, kirotáció mértéke, kirotációs erő, és akkor jött a berotációs erő. Tehát eddig már látjuk, hogy az átszézülettel mi van a bicepsszel, szakadt-e vagy sem. Körülbelül tudjuk, hogy mozgásbeszűkülés, kiroterő, beroterő, tehát a rotátor köpeny hátsó és előső részét már látjuk.
Tehát tulajdonképpen zárjuk a vizsgálatot a szubpaszpiátus felé. És körülbelül itt van az, addigra már az asszisztensnek le tudom diktálni a dolgokat, meg az anamnézis is, meg stb. És kérem a beteget, hogy feküdjön föl. Ha valakinek kérdése van, tegye fel. A passzív eleváció. Na, ez egy olyan dolog, amit nem tudom hányan fektetik le így a betegeket ortotraumatológiai szakrendelésen. Akit én hallottam, az azt mondta, hogy erre nincs idő. Szerintem kell, hogy legyen idő, mert az egyik fontos dolog, amit sajnos reggel nem mutattam meg, pedig azt meg akartam mutatni. Volt egy beteg, ugye sokan így vizsgálják. Ide elrakják a beteg kezét, és nagyon frankó, teljes a passzív mozgás. Sportolóknál gyakran lehet látni, én nem akarok semmit tudni. Jó? Tehát mondjuk a jobb válla fáj, sportolóknál nagyon sokszor lehet látni, hogy a fül mellett vizsgáljuk, és a fül mellett van egy kis különbség, ennyi. Ez már képtelen ez a váll arra a fizikai terhelésre, amire mi akarjuk tudni. Még egy kis feszesség is nehéz. Megjelenik a fájdalom fizikai munkásnak, és aki kalapál, fejfelett tevékenykedik. Tehát egy minimális. Ezért nagyon fontos, hogy ne így vizsgáljuk az elevációt, passzívan, hanem fül mellett. Jó? És hogyha így teljes, akkor teljes. Teljes? Jó. Ugyanez igaz a passzív kirotációra, visszajöttünk. A passzív kirotációnál, ami fontos, hogy ne feszüljön meg elő, kicsit megemeljük, hogy a test magasságában legyen, és tényleg meg kell kérni a beteget. Nagyon sok vállas, fájós, vállas beteg ezt nehezen engedi, azt is. Tényleg óvatosan, és azt kell megkérni a betegtől, hogy lazítson el. Így féltik magukat. És hogyha megértik, hogy lazán, akkor végül nagyon sokszor kijön, tehát hogy nincs különbség a két oldal között. De a betegek, főleg bicepszesek, akiknek itt elől fáj, nem merik a kirotációt, mert fáj. Mert nagyon sokszor azt érzik, hogy mikor nyúlnak valamiért, mondjuk kocsiba hátra, vagy fölkap kinyitni, ugye régen volt, nem is tudom, a Gulyás Kalcsi szokta tanítani ezt a tesztet, de az Isten kedirekt, ezt, hogy nem is tudom, valami hülye tesztet mond, mert hogy volt valami válságész, akinek volt egy nagy autója, és mindig így kellett kinyitni, a régi amerikai autó, így kellett kinyitni a másik oldali ajtót, és ilyenkor fáj állítólag. Nem valami ilyesmit szokott magyarázni, nem tudom, én nem használom, tehát ezért nem tudom. De a lényeg az, hogy tényleg az ember kinyúl, vagy sebességváltót akar átadni a táskájára a hölgy, vagy a balkezes akar fizetni, vagy autópálya tikettet vettek a franciák. Tehát nagyon sokszor erre jöttek, hogy nem tudom kivenni a jegyet, így kell átnyúlnom. De ugye itt meg az árkában fizet ezzel, vagy itt is tud jegyet kivenni a parkoló. Tehát ez fáj neki. Tehát szépen lazán megengedjük, és itt nézzük meg a 90 fokot, hogy passzívan mennyi a különbség a kettő között. Van-e különbség? Beszűkült az érintett oldal, megnövekedett az érintett oldal, vagy szimmetrikusabb az érintett oldal. Ha 90 fok, mint itt, akkor a vállat, és én nem beszélek az általános kötőszövetű lazaságról, akkor tudjuk, hogy a váll az lazább, mint egy hétköznapi váll, tehát ő egy laza beteg, akinek különböző plusz betegségeire kell gondolni. Valamit akartam az előbb a passzív elevációra. Igen, passzív eleváció. Ha nagyon fáj a beteg válla, és az Istennek nem tud megnyugodni, akkor kell az a trükk, hogy megfogjuk, kicsit kijebb jön, nem tudok. Nem mutatom a másik oldalról is. Tehát akkor tényleg én úgy szoktam csinálni, hogy betámasztok, hogy tényleg az legyen, hogy a beteg totál biztonságban legyen, és én végig tudjak menni vele, és a karját megtartom. És megkérem, és tényleg figyelek, hogy laza legyen. Tehát ez laza legyen, pectoralis laza legyen, és megkérem, hogy egyenletesen lélegezzen. Nagy levegő, mellkast fújja föl, ugye pocakosak azok általában belefújják ide, még nagyobb legyen, tehát a mellkast fújja föl, ez fontos. És ahogy a mellkast megy föl, én is megyek föl vele. Vegyünk nagy levegőt. Utána megvárom, amikor fújja ki, úgy nagyon erősen, utána nagy levegő, fújja ki, és akkor közben figyelek és mondom neki, hogy laza is. Akkor minden egyes levegővételnél megyek föl,
mikor kifújja, megy le, mikor megy föl, jön le, és akkor végül eljutunk oda, hogy ő ellazulva végül is passzív a mozgása, vagy teljes a passzív mozgása. De ez egy fontos dolog, hogy akkor ő biztonságban érezze magát, és teljesen tudjon ellazulni. Mert ha a rotátor köpenye szakad, bicepszeiben van egy gyulladásos folyamat, tendinitis szubluxáció, akkor minden egyes mozdulattal fáj neki. Viszont ha el tud lazítani, akkor a passzív mozgást meg tudom nézni. Ha így se tudom megnézni, akkor egyik lehetőség van, hogy elfogadom, hogy a mozgása nem teljes, a másik lehetőség, hogy akkor én nagyon ritkán fogom és csinálok lidokain tesztet, de hát én már nem emlékszem, mikor csináltam ilyet. Akkor inkább azt mondom, hogy ezt a beteget úgyse operálnám meg, mert ennyire fájós vállba nem nyúlunk bele egyből. Ráteszem valaki olyan gyógytornász kezébe, akiről tudom, hogy nem kezdi el erősíteni, elkezdjük nyújtani, és egy 6 hét múlva visszajön, hogy mi van. Ha nem volt addig emeli, akkor elküldöm emelve. Jó, egy gyors kiegészítés nem azért csinálja a légzésre, mert valaki azt mondta, hogy a stretchingnél pont ki kell fújni. Nem a stretching miatt csinálja, a mellkas mozgás. Mellkas mozgást használom ki. Igen, az segítő. Jó. Hát a pocakban lélegzők azokkal nehéz a küzdelem, mert ők nem értik meg, de akkor el kell magyarázni. A sportolóval, jó, most egy kicsit switchelünk a sportolóra, ami fontos. Ha sportoló van, akkor ugye itt is fontos az, hogy a passzív mozgás, én nem nézem meg mindent. Tehát egy krónikus degeneratív rotátorköpeny, artrózis, stb. Patológiában, egy kalcifikáció gyanús, tehát ilyen esetekben nem nézem meg az abdukciós helyzetű bekirotációt. Ez tény és való, mert nincs rá szükségem. Abban az esetben van, ha az egész történet olyan zagyva, akkor megnézem. De ha nem zagyva, hanem egyértelmű a teszt alapján, hogy ez egy rotátorköpeny patológia, akkor nem nézem. Egyébként ugyanaz, tehát nem nulla, hanem körülbelül így megemelem, hogy laza legyen, és egyszerűen beejtem, tehát hogy meddig megy. De arra figyelni kell, mert a betegek sokszor kompenzálnak, hogy a lapockát megemelik, az nem jó. És ezt akár többször is megnézem, főleg egy dobósportolónál, hogy az abdukciós helyzetű berotációja milyen. Ugye ha 20 foknál... Csak egy kiegészítés, hogy a goniométereket használtok, mert itt a Lavancági már mondta, és igaza van, hogy nekünk a progresszió miatt, hogy a berotációt abszolút tudjuk emelni, egyetértek. vagy nem, tehát nekünk muszáj mérni, mert ez a lényege, és nagyon jók ezek a kis goniométerek, be tudod nullázni, és az a lényeg, hogy pont elég a két kezed arra, hogy itt van a goniométer, rögzít, laza marad, beszélgetsz vele, lazítasz, és egy kicsit várni kell, hogy elérd azt a... Nem lehet az elsőnél megmérni, mert lehet, hogy egy kicsit beszélgetsz vele, és egy 10 fokot bemegy, ami perdöntől lehet, hogy megvan a félromban nincs meg. Tehát ne siessük el a mérésükben, hogy főleg akkor, hogyha betegnek panasza volt. És ugyanez a hátrafele is, hogyha például hátrafele engedi a sportoló a kezét, és előtt fájdalma van, akkor ez a mérésre nem lesz. Picit hangosabban. Tehát, hogy nem lesz jó a mérés, ha hátra, ugye a sportolóknál neki is ugye hipermobil externál rotációba kezed, de hogyha neki fájdalma van elől, akkor azt nem álljuk, hogy ez egy jó mérésérték lesz. Azt jelezni kell, hogy fájdalma volt, és akkor így a teljes romba nem úgy számít bele, mint hogyha fájdalommentesen érték. Tehát az a jó rom. Ugye hasonlóan járok el, mint az elevációval, tehát hogyha fáj, akkor valami trükkel megpróbálom megnézni. Az anterior panaszoknál a dobó atlétáknak egy csomó vízilabdásra, hogy eddig is tudja, hihetetlen mennyiségben előső panaszok vannak, és időnként nekik fájni, és az elégésükben is ez nagyon fáj. Biztos, hogy nem lesz jó azért romlésem. Nincs is ezzel baj, meg lehet mérni, csak oda kell írni, hogy PI, meg azt ír, vagy fájdalom, vagy basz, teljesen mindegy, hogy hogy jelöltek egymásnak. Még érdemes megkérdezni, hogy a 10-es skálán hányas fájdalma volt, de azért az sem mindegy, hogy utána majd amikor összehasonlítom, hogy az egyik olyan bőműtől, vagy a progresszió milyen volt, akkor így tudni kell, hogy volt a kiinduló helyzet. De ezek erre nagyon jó, hogy két kézzel abszolút mindent tudsz. Szerintem most már lehet, hogy mások most telefonon is vannak ilyen szörnyű. Igen, aki volt Kaposváron a 170 éves születésnapon, köszönjük Szabó doktor, az Alfió Albazéliben is mutatta, hogy ezeket is nagyon jól lehet használni. Ezek egy kicsit tudományosabbak is, a betegek azért ezt jobban csípik. Mert ez olyan, mintha tudós lennél, az iPhone meg mindenkinek van. Ezt
tegyük le szerintem. Én nem, tehát másik dolog, hogy én nem szoktam behalni. Tudom, hogy a gyógytornászok így szokták, hogy lumbális orvózus, elsőmúljon, stb. Ha még egyszer mondom, nekem az a dolgom, hogy azt csinálom, hogy gyors tesztet tegyek. Tehát egy nagyforgalmú ambulanciánál rövid alatt 50 beteget meg kell nézni, nincs arra lehetőségem, meg időm, meg kedvem, hogy 10 fokra megnézem. Az szimmetrikus, nem szimmetrikus, szerintem ez szignifikáns mozgásbeszűkülés, nálam minden mozgásbeszűkülés szignifikáns, mert problémát okoz a betegnek. Ugye nem tud elindulni az autó, ha be van húzva a kézifék, mindig erre gondolom. Tehát amíg a kézifék be van húzva, tehát a mozgás tartománya nem teljes a betegnek, amíg teljesen be van húzva a kézifék, addig valami szarba van a kocsi. Amikor már csak kicsi különbség van, de azért mégis ott villog a visszajelző, hogy be van húzva a kézifék, akkor már lehet menni, de többet fogyaszt, a fék kopik, stb. Tehát használható, de mégsem úgy, mint addig. Tehát mindig ezzel próbálom elmagyarázni a betegeknek, meg a hozzátartozóiknak, főleg a sportoló hozzátartozók, az a leggázabb. Az edző, meg a anyuka, apuka, aki tört, vagy kicsinálja. Tehát a passzívot megnéztük a kutyát, szerintem fölülünk jó, és akkor ha instabilitásos történet van, tehát hogyha mondjuk ez az ember egy instabilitásos történet, akkor ez az a pillanat, amikor fekve megnézem az instabilitás teszteket, akkor vissza. Na, akkor térjünk ide. Tehát ugye, számos instabilitás teszt van, amit tudni kell, hogy az használt tesztek nagy része, amit instabilitás tesztként alkalmaznak, az nem instabilitás teszt, hanem a váll laxitásának a vizsgálatára alkalmas. Ilyen klasszikus az asztalfiók. Ilyen klasszikus a sulcus jel. Amikor Charles Mir leírta a sulcus jelet, és azt mondta, hogy ez multidirekcionális instabilitás, semmit nem fedezett fel, mint azt, hogy a veleszületett lazáknak gyakoribb a válficama. Ráfogták a multidirekcionális instabilitást, és azóta 40 millió ember kezel multidirekcionális instabilitással olyan betegeket, akik veleszületett lazák, és egy irányba instabil a válluk. Csak ez egy nehéz kezelendő betegség. Én nem hiszek a multidirekcionális instabilitásban, abban hiszek, hogy van egy veleszületett laza ember. A veleszületett lazaságnak meg számos problémája van, például az, hogy ahhoz, hogy az ember tudja használni fizikai tevékenységre, kézilabdára, kalapácsolásra, erősportra, gyúrásra, ahhoz az inainak úgy kell működni, mint az állat, hogy stabilan tartsa a vállat. Ezáltal azt a fizikai terhelést egy veleszületett laza nem bír el, ahhoz képest, mint egy nem veleszületett laza, ha a rotátor köpenyét túlterheli. És az esetek nagy részében az instabil, tehát most láttam egy beteget X helyen, kézilabdás, veleszületett lazzal látszik, 90 fok, állítólag instabilitásos tünetek miatt, artroszkópia, nem volt Bankart lézió, de csináltak neki Bankart műtétet, visszament, ugyanúgy fáj, 3 hónapon belül most egy nyitott nírplasztikát, hogy a tokot beszűkítsék, és én látom 6 hónaposan, vagy 4 hónappal a második műtét után. Ugyanaz a kirotáció van, ugyanaz a mozgástartomány van, ez mindig visszajön. Ami különbség, hogy a 2 rövid idő alatt elvégzett műtét miatt van egy szüvegje. Érzékeny válla, és ez egy 16 éves kézilabdás, akiből sose lesz többet kézilabdás. Tehát 5 percen van. Na, abdukció, kirotáció, ugye az előső váll instabilitásnak a tünete. Ugye, hogyha valaki laza, azt én már megnéztem, ugye 90 foknál, nem úgy laza, hanem úgy egyéb. Tehát, hogy a veleszületett laza, akkor én már nem nézem, esetleg majd megnézem ülve a sulcus jelet, de én nem kezdek el vizsgálni azt a fiókot, mert tudom, hogy úgyis pozitív lesz. Tehát akinek 90 fokig kimegy a karja, annak biztos, hogy az asztalfiókja pozitív, és ez nem egy instabilitásos tünet. Ezért nem szabad elhinni azt, amikor egy cikket olvas egy ember,
hogy altatásban megnéztük az instabilitás teszteket. Ugye az instabilitás teszt, az instabilitás egy olyan fogalom, ami egy funkcionális történet, amit a beteg él meg, hogy instabil a válla. Tehát az instabilitást nem tudják megnézni. Azt meg tudják nézni, hogy laza a válla, és azt meg tudják nézni, hogy ki tudják ficamítani. De azt, hogy ez, azt nem tudják megnézni. Tehát az asztalfiúk az nem instabilitás teszt. Tehát abdukció, kirotációban, hogy az előső ficam, az ezekben a pozíciókban jön. Abdukció, kirotációban viszem a beteget, és hát okosan, hogy ne ficamodjon, ugye tudom már, hogy hányszor ficamodott, nagyon instabil, éjszaka ficamodik, azt nem csinálom meg neki azt, hogy tang, mert akkor kiugrik és rakhatom helyre. Tehát szépen viszem hátra, ezért én rá szoktam rakni a kezemet a fejre, csak azért, hogy ha gond van, akkor tudjam visszanyomni, de nem csak rajta van, és elkezdem tesztelni, hogy melyik pozícióban ficamodik a váll, vagy hogy melyikben instabil. Mert van, akinek itt instabil, van, akinek itt instabil, van, akinek itt. Tehát itt megpróbálom megnézni. Ha azt mondja, hogy igen, itt már nem annyira jó, akkor én általában, mivel már tudom, hogy 48-at ficamodott, igazoltam, abba hagyom a vizsgálatot, de hogyha gyanús a történet, akkor azt csinálom, hogy azt mondja nekem, hogy itt már gyanús, meg félek, hogy ki fog menni, akkor rányomok a fejre, akkor azt mondja, hogy megkérdezem, hogy megszűnt az instabilitás érzet, ez ugye a relocation test, és utána jön a surprise test, amikor hirtelen elveszem a kezemet, és akkor megijed, mert hogy megint ki akar menni a vállalat. Tehát és hogyha ezek pozitívak, akkor az anterior instabilitás. Dobósportoló. Dobósportoló nem ezt fogja érezni, hogy fáj, nem ezt fogja érezni, hogy fáj, vagy nem azt fogja érezni, hogy kimegy a vállam, hanem fájdalmat fog érezni. Dobó helyzetében a kézilabdás máshol fogja érezni, a vízilabdás máshol, ahol éppen a dobását az esetek 48,5 milliószor megcsinálta. Tehát ugyanezt fog produkálni, csak fájdalmat fog érezni. Itt fáj, és amikor rányomok a fejre, a fájdalmat nem tudom már reprodukálni. Jó? Tehát nagy különbség van, és ez a probléma, hogy sokan az abdukció-kirotációs helyzetű fájdalmat instabilitásnak véleményezik, és ezért megoperálják anterior instabilitásként a beteget. A fájdalom és az instabilitás két különböző dolog. Az addukció berotáció, az pedig ugye ebben a helyzetben hátsó instabilitás. Ez az addukció berotáció. Slap tesztet még egyet csinálunk, jó? Egy slapet mutatunk, amit, tessék, ki volt? Ez addukció berotáció, ilyenkor tud kimenni hátra. Ha van egy beteg, akinek hátsó ficam gyanúja van, neki futott az ajtónak, stb. Fáj, figyelni kell a joke tesztre, mert a joke teszt, ez egy provokációs teszt, és hátra ficamíthatjuk a vállat. Jó? Tehát ott akkor, tehát az benne, az embernek fejébe ott kell lenni. Ugye különböző slap tesztek vannak, én gyűlölöm őket vizsgálni, mert egyik se szenzitív, vagy mindegyik fáj, és mindegyik fáj, és egyik is specifikus. Azt tudom, hogy ott valami van. Szenzitív és nem specifikus. Van olyan, aki teljes kirotációt csinál, teljes szupinációt, és megkéri, hogy húzza a maga fele a beteg a karját, tehát mint csak minteni. És akkor megjelenik egy fájdalom, ezt lehet 120 fokban és 90 fokban vizsgálni, nem is tudom milyennek a tesznek 1 meg 2 a neve. Én nem, tehát amikor már ide jutok a vizsgálatomban, és már mindent kizártam, akkor már tudom, hogy olyan nüansznyi léziót keresek, amit biztos, hogy MR-artográfiát fog kérni. És hogyha azzal korrelál azzal, amit én találok, akkor megyek tovább. Menjünk fel még egy picit. A másik slap test, ide csak föl nem borul. A másik slap test, ugye így fáj, lefele nyomunk, tehát berotációba, addukcióba, O'Brien teszt, lenyomom és így fáj neki, ha kifordítom, nem fáj. Ugye jó beszél? Ha mind a kettőben fáj, akkor ez nem slap pozitívitás. Ez volt az első slap teszt, amit leírtak, aztán a vizsgálatok mondják, hogy igaz vagy nem igaz. A körülményt kell figyelni, tehát hogy egy sportoló, aki nyújtott karral esik el, és ezekre pozitív, akkor azt mondom, hogy az oké. De az, hogy valakinek van egy mozgásbeszűkülése, és az MR leír egy slap test gyanús, ez nem slap testes beteg, nem slap pozitív beteg számomra.
Ugye a slap az sokkal ritkábban van, mint ahányszor mondjuk, főleg az, hogy ahányszor operálják. Mi maradt ki? Anterior instabilitás, igen, tudjuk oda egy pillanatra, és akkor befejezem. Ha sportoló van, kézilabdás, dobósport, de a szókuszjelet azt ugye én egyszerűen így szoktam vizsgálni, egyszerűen lehúzom. Ugye őnek is elég jó kis szókuszjele van, tudjuk, hogy vele született laza, de őt nem fogjuk megoperálni, hiszen nincsen itt van az, hogy vele született laza. De ha mondjuk ő neki fájna a válla, és lenne egy tendinitisze, nem biztos, hogy nem kapna egy multidirekcionális instabilitás miatt műtétet. Érthető? Ott egy tendinitisze van, amit túlmozog. Egy sportoló simán túlnyomhatja, simán lehet mozgásbeszűkülése. Az a kislány, akit most láttam, kézilabdás, őnek is, meg úszó, ők is ugyanígy voltak lazák, túl vannak terhelve, és van egy kis mozgásbeszűkülés. És senki nem nézi meg. Ez a gáz. Senki nem nyújtja, senki nem nézi meg, hogy a mozgástartomány meg. Na tehát van egy sportoló, akinek el kell dönteni, hogy instabilitás vagy posterior-superior impingement, tehát dobóvál, akkor a következő addukció, kirotációba viszem a nem fájós vállat, és megnézem, hogy fáj-e. Mondja, hogy nem fáj. Ugye, ha ez nem, oké. Ha mondjuk ez fáj, ez jó ratyog egyébként, de nem baj, ami recseg, az nem, és nem fáj, ez nem baj. És a másik, húzom, és azt mondja, hogy ne tovább, mert kimegy. Ez nem dobóvál, ez egy instabilitás. Ha fáj, akkor az nem instabilitás, hanem dobóvál. Oké? Érthetők vagyunk? Ha egy instabil vállak, az instabilitás nem fáj, ez a másik dolog. Ha valakinek instabil a válla, az fáj akkor, amikor kimegy a helyéről, vagy azt a mozdulatot csinálja. Ha instabilitással lévő betegnek fáj a válla, két dolog van. Azokon kívül, hogy van benne egy horgony, ami cseszegeti a porzot. Két dolog lehet. Vagy rotátorköpeny szakadása van mellette, és az fáj, mondjuk ez egy 40 év körüli első ficamnál, vagy van egy mozgásbeszűkülése. Tehát aki jön és háromszor ficamozott a vállam, de már nagyon fáj, 3 hete volt a legutolsó fica, az nem az instabilitás miatt fáj, hanem a legutóbbi fica volt, hogy nem nyerte vissza a mozgását. És nem stabilizáló gyakorlatra kell rakni, hanem nyújtó gyakorlatra, és amikor visszanyert a teljes mozgását, utána lehet stabilizálni.